mit járok ide, te még egyet nem sikerül. Megvan, meg is van. Szép hal. Na, és szájba kapta, úgy látom. Nem, vévér haska. A tiszta. Az anyát. De megijesztett. Hasokoztással. Hát ez egy dévér. Ez egy dévér. Ez egy dévér. Valaki horgón van. Valakit sikerült elcsípni. Nem tudom, hogy ortosan vagy nem, de horogra került. Nem. Sátuszony. Nem tudom milyen hal. Ez egy poduc. Nyugi. Mindjárt engedlek. Nyugi. Poduc? Igen. Az. Az egy jó 50 centi fölötti. Na, itt a márna. Az anyát nem tudom, de valami csopa nagyon nagy. A vízben lévő sziluettjéről, hát nagyon szép hal. Az, hátúszonyát. Увидим, to jeszcze nie 100%, to wytagnu. O, szybki. Pojď sem, já ti ukážu. Pozor. Podívej. Nechce to. Krásná ryba. Vidíš, takový tady plavou. To jsme ani nevěděli.
érdekes, mert hát tényleg, hogy ő inkább folyásba tartozik. Pontyitán eléggé normális íze van. Édes, nem múlízű. Itt a következő. De nem tudom, hogy mi, szerintem szintén. Te. Hát legalább ennyi élvezet van. Ez megint egy bazi nagy paduc lesz a farkától. Megint egy bazi nagy paduc lesz. Hát mert ez nem sportos akasztás, az biztos. De legalább fáj a kezed. Na, legalább nagy hal van a horgó, nem apróság. Nem bírom. Márna, mi? Hogy látod? Vagy megint egy bazi nagy paduc. Márna. Mondom, hogy itt vannak. Hú, legalább egy kis kínlódás. Szépen dolgoznak ezek a botok. Temus botok, nem? Nézd meg. Milyen masszív kis márnacska. Ilyent azért a pikere fogni. Hú, figyelj arra példányra. Nem kicsi. Vé? Gyönyörű szép példányok. Hú, apám, ez megvan egy jó 1,5 kiló, ha nem több. Gyönyörű. Hú, micsoda daganat van a száján. Meg is van valami. Nagyon-nagyon lassú húzásra. Hú, az anyát. Valamit visszatartani. Egész közel itt a parthoz. Két méterre. Hú. Csodálatos márna megint. Istenem, is le fogsz ülni ide horgászni Federer rájuk, és egyet nem fog. Hogy mi féderesek járnak ide, miért nem eszik? Azért van bennük, nem tiszai márna, de van benne azért erő. Gyönyörű példányok, ilyen kiló felettiek mindegyik.
pikrász a fejeddel, gyere ide! Vigyázzuk rá! Vaskos példányokra. Múltkor ilyeneket nem fogtam, mind apróság volt. De ezek már gyönyörűek. Ezek már gyönyörűek. Látom a csukát. Látom a csukát. Hogy ül az alján a kövön. Gyere ide, nézd meg. Gyere, nézd meg, itt van így. Próbáld meg a te csaliddal, csak szép lassan. Csuka, ott ül. Próbáld meg azt a gumihalat végighúzni, csak gyere lassan. Megmutatom, hogy hol van. Nézzé, ott ül a kőnél. Látod? Nézzé. Ott van az egyik kő, ott van a másik is, ilyen hosszúkás, ott ülni. Látod? Gyere ide lejjebb, csak lassan. Nézzé, ott, gyere ide hozzám. Nézzé, ott ül, látod? Most már látom. Nézzé az uszonyával, hogy ízol. Próbál csak elhúzni előtte a csalit. Nézzek, a pergőre nem akar a tetőre menni. Dob túl, és próbál meg. Megint hal van a horgon. Napuszonyától akadott meg. Egy szép kis nővér. Csipnám. Megint valaki horgon van. Megint nem tudom. Szerintem megint a hátától nagyon sok itt a hal. Egyszerűen húzom át a csomón, csapaton, és egyszerűen elakisztom a hátát. Nem tudom ki ez, megint egy paduc. Egy kis paduc. Rengeteg van itt belőlük. Ezért valami horgon van. Látom, hogy ez is hátúszony.
Hú, de szépen még fölfele a sodrás. Próbálom kivenni másik helyen. De hátúszonyától akadott meg, úgyhogy nem sportos akasztás. Gyönyörű szép dévér. Úgy, Stjópa! István! István! Hú, de micsoda dévérek! Engedjen vissza. Ekkora kis dévér, gyönyörű. Na vajon ki? Múltkori horgászatot. Mit gondolsz, miért nem akad itt ennyire most az ajzat? Kipucoltam fel. Úristen, mi lomot szedtem én innen ki. Hoppa, vigye. Szengsz és lement. Ez kap ki. Na, elindult felfele. Na, nem. Hoppa. De nem árna. Nem tudom mi lehet, de dévér biztos megint. Hát, jó nehéz kísérelni, érted? Paduc! Juhti!